tudod képzelni, hogy mióta várok erre a pillanatra. A vérjeled édeskevés lesz az enyémmel szemben. Már évezredekkel ezelőtt is el lett nyomva az olyan nagyra tartott erőd. Próbáljuk elkerülni a konfliktust. Nem akarom, hogy még több ártatlan ember meghalljon. Biztosan te is tudod, hogy a bestiákkal létre lehet hozni egy saját dimenziót, ahová azt támasztasz fel, akit csak akarsz. Számomra fontos személyeket kell megmentenem. Ez annyira megható. Ez esetben átadom neked a harmadik bestiát. Tényleg? Komolyan elhitted, te nyomorult? Persze, majd pont én kihagyom a legjobb részt. Induljon hát a vérjeleink háborúja. Látni akarom, ahogy a tisztaság és fénysárkánya bemocskolódik és térdre rogy a pusztulás ereje előtt. Megszerzem tőled a másik két bestiát, és megteremtem velük magamnak a tökéletes életet. Nincsen több kivételezés, nincsen több szenvedés az elismerésért. Az egész világon csak is egyetlen magasabb rangú ember lesz. Én! Rohadék. Micsoda egy gusztustalan személyiségtípus. Szóval erre kell neked a 3 bestia. Akkor már csak azért is legyőzlek, hogy megállítsalak. A történelem végre megismétli önmagát. Induljon hát a megjövendőlt Inheritor Duel! Mégis mi a franc ez az egész? Hogy kerültem ide? Bár... olyan érzésem van, mintha ez az egész természetes lenne, hogy most itt vagyok. És ez a harmadik srác. Csak nem Eszperó mostoha öccse. Furcsa őket élőben látni. Felkavaró, hogy ugyanúgy néznek ki, mint én. Próbálj a párbajra koncentrálni. A két sárkány ereje részben rajtad is múlik. A sok zűrzavar és szenvedés végre értelmét nyeri. Miután megnyertem ezt a párbajt, végre kezembe lesz az a hatalom, amelyre oly régóta vágytam. Hogyha befejeztétek az értetlen nézelődést, akkor elkezdeném a párbajt. Normál idézem, Red Resonator! Képességével speciálisan megidézem mellé Foxfire-t! A két szörnyet összehangolom, és szinkroidézem Starmine! Hé, ez meg mi volt? Aktiválom a Double Summon, vagyis még egyszer normál idézhetek. Lejön Chain Resonator. A képességével pedig megidézem a pakliból Crimson Resonator. Majd a saját képességével a kezemből lejön a pályára Backwards. A két egyes szintű szörnyet is összehangolom, hogy szinkroidézem Puralis the Purple Pilotite. Szándékosan csinálod ezt a szinkroidézéseitkor? Hagyd abba! A két szinkrószörnyemet is összehangolom, és megidézem Redfire! Aztán jöjjön a negyedik hangolás. Szinkroidézés. Jelenj meg! Scarlet Red Dragon Archfiend! Elkezdődött. Mi a fene folyik itt? Na lássuk, ti mennyire értetek a szinkrometódushoz? Végeztem.
Aktiválom a tuningot. Ezzel kézbe veszem a pakliból Junk Synchront, ledobatom a paklin felső lapját, ami természetesen egy Clibolt Hedgehog volt. Mivel nincs szörny a pályán, és speciálisan megidézhetem a kezemből Unknown Synchron. Majd normál idézem Junk Synchron, akinek a képességével speciálisan megidézhetem a temetőből a lemillelt Clibolt Hedgehogot, és mivel a temetőből tért vissza szörnyem, lejöhet a kezemből Doppel Warrior is. Doppel Warriort és Junk Synchront összehangolom! Szinkronizés. Jelenj meg! TG Hyper Librarian. Doppel Warrior miatt kaptam 2 tokent, amiből az egyiket összehangolom Unknown Synchronnal, és szinkroidézem Formula Synchron. Szóval, a szinkroidézések beaktiválják a vérjeleink képességét? Te csak ne foglalkozz azzal, hogy mi miért van, de úgyis hiába rekonstruálsz, mert az én vérjelem sokkal erősebb. A 2 szinkrószörnyem képességével húzok 2 lapot. Aktiválom az Emergency Teleportot. Ezzel speciálisan megidézem a pályára a pakliból Mental Seekert! Mental Seekert és a Hedgehogot is összehangolom, és megidézem Star Warrior! És most a 3 szinkrószörnyet összehangolom! Már is lehívod a bestiádat, te rohadék! Itt jön az első. Szinkroidézés. Micsoda? Nem hiperszinkroidéz? Jelenj meg! Cosmic Bracer Dragon! Rohadék. Mégis honnan? Alábecsültem a sárkányokat. Hallottam a történetet az ősi bestiákról, de azt hittem, hogy a napjainkban létező Quasar párbajszörny már csak egy ócska másolat. Elismerésem jeléül fogadd el tőlem ezt a kártyalapot, Geri. Úristen, ez a főszörnyed, Jerry. Nem adhatod nekem? Modern világot él. Nem lesz nehéz szerezni egy másik nagy szinkronjét. Viszont szerintem ez a szörny kapura fog jönni a végső csatában. Köszönöm szépen. Amint teljesítettem a küldetésemet, az első dolgom lesz, hogy ezt visszahozom neked. A hiperszinkroidézés még túl kockázatos lenne, úgyhogy nem alkalmazom felelőtlenül. Vége a körömnek. Én jövök. Megidézem TG Striker, majd mellé speciálisan TG Warwolfot. A 2 szörnyet összehangolom. Szinkroidézés. Jelenj meg, TG Power Gladiator. Szóval ilyen a TG Hybrid Cannonnak a paklia. Viszont az ő szinkroidézéseikor miért nem történik semmi? Mivel még normál idézésem nem volt, ezért megidézem TG Cyber Magician-t. Az ő képességével a kezemből is használhatok anyagokat egy szinkroidézéshez. Szóval így megidézhetem TG Star Guardian. Star Guardian képességével a temetőből visszavehetem a Cyber Magician-t a kezembe. És most a 2 szinkrószörnyemet is összehangolom! Szinkroidézés. Jelenj meg, TG Blade Master! Vége a körömnek. Jó látni, hogy mindketten ilyen jó párbajozók vagytok. Igazi dicsőség lesz ellenetek nyerni. Scarlight képességével lerobbantom a tokent, és mindketten sérültök 500-at. Aktiválom a Pot of Everest. A fontosabb szörnyeimet visszakeverve húzhatok 2 lapot.
Majd jöjjön a Pot of Desires, banisolok 10 lapot a paklitetőről és húzok még 2 lapot. Normál idézem, Red Resonátort, majd a képességével speciálisan megidézek egy másikat. A speciálisan idézett Red Resonátor képességével megkapom a Scarlight támadópontjait életpontként. És most a 2 Red Resonátort összehangolom a Scarlight-tal! Hiperszinkroidézés! Állj! Blázár képességével negálom az idézést! Francba, mivel az idézés negátai nem aktiválódott a vérjelen. Azonnal szinkroidéznem kell. Mivel az én körömben aktiváltál szörnyeffektet, így aktiválhatom a Triple Tactics talentet. Vagyis húzhatok 2-t. A normál idézésemet már előttem. De mivel most nem irányítok szörnyet, ezért speciálisan megidézhetem Super Quantum Red Layer-t. Majd pedig jöjjön a Monster Reborn. Tér vissza, Crimson Resonátor. És most a 2 szörnyet összehangolom. Szinkroidézés. Jelenj meg, Lavalval Salamander! Salamander, támad meg Gerit! Vége a körömnek. Aktiválom Junk Converter képességét a kezemből. Kidobom őt és Road Synchron-t a kezemből, hogy a pakliból kézbe vehessem Junk Synchron. Akit normál idézek, és képességével visszahozom a Junk Convertert a temetőből. Őket kettejüket összehangolom. Jelenj meg, Junk Warrior! Junk Converter képességével visszahívom a mezőre a Junk Synchron, és összehangolom Junk Warriorral! Bassza meg, ez már a második szinkroidézése. Szinkroidézés! Jelenj meg, Stardust Dragon! Blázár, üsd le Salamandert! Stardust, támadj direktbe George-ra! Végezetül lefordítok 2 lapot. Szép volt, Geri. Én jövök. Normál idézem a visszavett Cyber Magician. A képességével összehangolom a kezemben lévő Rush Rhino-val, és így szinkroidézhetem TG Wonder Magician-t! Mi? Ugyanaz a vérjelet képessége, mint az enyémnek? Ezen most én is meglepődtem. De vajon mitől? Megvan. Fogd be a pofád! Nem szokásom a szabályokat titkolni. Úgy látszik, hogy mindig az előző köreitekben lévő szinkroidézéseiteknek a száma határozza meg azt, hogy melyikőtök vérjelét veszi fel az enyém. Szóval a te vérjel képességed a miénkből adódik. Tehát az első körötökben mindketten 4 szinkroidézést hajtottatok végre. Így utána az én körömben egyikőtökét sem tudtam felvenni. Most viszont legutóbb Geritek 2-szer, míg George csak 1-szer szinkroidézett. Igazán néma maradhattál volna, te nyomorék. Mit számít, hogy most égi áldásokat küldtök? A következő körötökben ellenetek fordítom. Aktiválom Wonder Magician képességét, hogy a pályáról leszedjek egy varázscsapdalapot. Basszus, jelenleg nekem kell ez a srác ereje, de ezt ugyanúgy George is megtehetné vele. A győzelem érdekében szövetkeznem kell vele, de ezt nem mutathatom ki, cselekednem kell. Stardust képességével megakadályozom! Szép volt, végeztem. Aktiválom a Pot of Everise-t megint. Vagyis húzhatok 2-t. Majd próbáljuk ki a szerencsét. Cup of Ace! Nem csalódtam benne. Megint húzok 2-t. Aktiválom Dogoran, The Mad Flame Kaiju képességét a kezemből. Feláldozva a blázárodat, megidézem a térfeledre. Mi?
Felfedem a lefordított lapomat, Shooting Star, és elpusztítom az undorító szörnyed. Állj! Aktiválom a Forbidden Dress-t. Így Dogorán 600 támadópontot, de nem pusztul el. Nevetségesek vagytok. Aktiválom a Return of the Dragon Lords-ot, amivel visszaidézem Scarlight-ot a mezőre. És az ő képességének hála, minden nála gyengébb szörnyet elpusztítok a mezőn. Állj! Banisolom a Stardustot, és elpusztítom a szörnyedet. A Return of the Dragon Lords által visszahívott szörnyet megvédhetem azáltal, hogy banisolom a temetőből. És most támadj! Szetelek egyet, és végeztem. Visszatér a Stardust. Én jövök. Aktiválom a Living Fosszilt. Ezzel visszaidézhetem a pályára Arnold Synchron. Normál idézem mellé Winged Kuribót, és kettőjük összehangolásával megidézem Formula Synchront, akivel húzok egy lapot. Formula Synchront és Stardust Dragont összehangolom! Synchro idézés. Jelenj meg! Stardust Chronicle Spark Dragon! Spark Dragon képességével banisolom a Stardustot, majd neki megyek a Red Dragonnak, és mindketten elpusztulnak. Ezután a Stardust a banisból visszajöhet speciálisan, és vele közvetlenül rád támadok. Jöhetsz. Én jövök. Normál idézem TG Gear Zombie, majd a saját képességével Booster Raptor speciálisan megidézhetem a pályára a kezemből. A két egyes szintű szörnyet összehangolom! Synchro idézés. Jelenj meg! TG Recipro Dragonfly! Dragonfly képességével szétszedem anyagaira a Blade Master-t. Sajnálom srácok, de én meguntam a tétlenkedést. A három szörnyemet összehangolom! Hyper Synchro idézés! Jelenj meg! TG Halberd Cannon! Halberd Cannon, támad meg George-ot! Miért próbálkozol, te senki házi? Defendro! Megúszom a támadást, és még húzok is egy lapot. Akkor a Main Phase 2-ben szetelek egy lapot, és végeztem. Ha ez a féreg nem állja meg, akkor én hívtam volna le először a bestiámat. De ezúttal nem ússzátok meg. Aktiválok még egy Pot of Desires-t, és ismét húzhatok két lapot. Majd jöjjön a Soul Charge, viszont erre rácsénelem a kezemből a Forbidden Dropletet, és így a TG Halberd Cannonnak negálom a képességeit. Szóval a Soul Charge miatt 3000 életpontért a temetőből visszaidézem a Scarlightot és két Red Resonátort. Viszont a Red Resonátorok képessége ismét megnöveli az életpontjaimat. És most ezeket újra összehangolom! Hyper Synchro idézés! Jelenj meg! Red Nova Dragon! Szóval így néz ki a harmadik bestia. Hiába a saját örökségem, nem szeretek felvágni vele. Viszont a három bestia közül szerintem ez néz ki a legjobb. Habár a tiédet, Geri, még nem láthattam. A Soul Charge miatt nem támadhatok, így egy lefordított lappal befejezem a körömet. Más lehetőség hiány aktiválom a Monster Reborn-t. Így a TG Recipro Dragonfly-t megidézem az én térfelemre. Ezután aktiválom a Magnet Reverse-t, vagyis Formula Synchron is visszatérhet a pályára. És most a két kis Synchro szörnyet összehangolom a Stardustommal. Hyper Synchro! Jelenj meg! Shooting Quasar Dragon!
Hihetetlen. Minden pontosan úgy történt, ahogy azt a bölcsek megjósolták. Te... Mi ez az egész? Rengeteg időbe telt, míg a protokollom eljutott odáig, hogy megjelenjek előttetek. Eljött az idő, hogy szemetek elé vessem az igazságot. Kicsivel több mint 2000 éve egy átlagos kargai lakos voltam. Egyiptom mélyén egy kisebb sivatagi város. Ebben a városban élt az emberfeletti tudást birtokló egyesület, a Bölcsek Tanácsa. Bátorságpróbát hirdettek, mert úgy jövendölték, hogy az országot hatalmas veszély fenyegeti. A Vadratu család volt akkoriban az uralkodó. Náluk volt elzárva az a 3 bestia, amelyek a kontinensek kialakulásakor pusztítottak. Kihalt állatfajok, elégett és elsüllyedt földrészek, a kontinensek szétszakadása mind csupán a 3 bestia rivalizálása végett. Ez az információ annyira bizalmas, hogy még maga a történelem is súlyos titokként tartja nyilván. Szóval a 3 pusztító lényt a Vadratu család ősei tudták elzárni egy nagy erejű rituáléval ezekbe a papírlapokba, és Egyiptom legbiztonságosabb piramisába voltak elzárva. Azonban a bölcsek érezték a veszedelem közelettét, ezért a bátorságpróba 3 tárgy megszerzéséről szólt, amelyek létfontosságúak voltak a tárgyhoz a bestiák ellen. Mi a franc? Szóval ezek a bestiák ennyire meghatározó szerepet játszottak a jelenlegi földünknek? Innentől már tudom a sztorit. A legfiatalabb testvér az uralkodói választáson szabadjára engedte őket, aztán te lennél a hős, aki végül békét hozott Egyiptomra. Ha hagytad volna befejezni, én is eljutottam volna idáig, igen. Én vagyok az egyetlen, aki élve kijutott a bölcsek próbájáról. Én vagyok az, aki 3 dimenzióra szakította a világot, hogy a bestiák szétszóródjanak. Az én vérem csortogál az ereitekben. Én vagyok Yamatesz, az első ősötök. Hogy mi? Ahhoz, hogy ezeket a bestiákat a helyükön tudjam tartani, saját magam is 3 felé szakítottam. És 3 különböző alter egón, 3 különböző dimenzióba, 3 különböző életbe kezdett, egy-egy bestiával a tulajdonukban. A bölcsek megjövendölték azt is, hogy a 3 család újszülöttjei előbb-utóbb hasonlítani fognak a legrégebbi ősükhöz. És ez lesz a jel, hogy a történelem megismétli önmagát. Minden pontosan úgy történt, ahogy azt megjósolták. Mindhárman eszméletlenül hasonlítotok rám. Csak veletek tudtam felvenni a kapcsolatot, az álmaitokon keresztül. Csak rajtatok jelent meg a 3 bestia szimbóluma, és rövid időn belül elértétek, hogy a 3 dimenzióból újra egyben legyetek. Úristen, de mi volt az a módszer, amivel végül ezt el tudtad érni? A mai világ már csak ezen a kártyalapon láthatja. A pontos működésére nekem sem sikerült rájönnöm. De emiatt keveredett a bestiák DNS-e miénkkel, ami a vérjeleitek kicsapódásán mutatkozik. És ennek volt köszönhető, hogy a bestiák már nem szabad lények többé, hanem a kiválasztott személyek alárendeltjei. Nem értem az összefüggést. Mégis miféle hatalom
Képes arra, hogy a létező legerősebb teremtményeket egyszerű szolgákká tegye. Ez csak egy átmeneti megoldás volt, és mint látod, közel sem tökéletes. George személyisége szinte teljesen odaveszett, miután a Red Nova megszállta őt. Gradián hosszú hónapokig a túlvilágon volt, csupán a Halbert Cannon akaratából. Ezek az események mind ahhoz járultak hozzá, hogy most egy dimenzióban legyetek. Miközben a protokoll pont azért jött létre, hogy a bestiáitok külön legyenek. Szóval az a medál több ezer éve Egyiptomban háromfelé szakította a bestiákat és téged, és a létrejött alter egóithoz rendelte őket, mint párbajszörny. De mivel a protokoll nem volt tökéletes, ezért most a személyünkben a történelem megismételte önmagát. Igen. Óriási szerencsénkre mindhárman egész jól közelitek a három bestiának az erejét, ezért nem szabadultak még el tőletek. Viszont várható volt, hogy a tüzes lelkű sárkánybarátunk nem sokáig fogja megtartani a békét. Az a sárkány végezte a legnagyobb pusztítást Egyiptomban. Húzd már el innen! Megzavarod a nagy párbajt. Miután megszereztem mindhárom bestiát, téged is eltüntetlek a föld színéről. Hálátlan barom. Sajnos a párbajotokat nem manipulálhatom, de a végén úgyis csak egy maradhat. Eme párbaj nyertese birtokolni fogja mindhárom bestiát, hogy aztán vele megkezdhessem a küldetésem végét. Valami jelek világítanak a karjaikon. Azok vajon mi? Azok a bestiák egyiptomi szimbólumai, amelyek kicsapódtak a bőrükön. A feltámasztás szimbóluma, mely előzi a sötétséget, és a pusztákból képes erdőket, rideg sziklákból állatokat teremteni. Anubis szimbóluma, melynek egyetlen célja a pusztítás, és bármi, ami az útjába kerül, porrá ég. És végül a mindent látó szem, amely akár a túlvilágból is képes meglátni a másik kettőt, és mindig arra fókuszál, aki éppen dominál. Francba, minden műszert megzavar az a tér, ami kialakult a párbaj közben. Miféle párbaj zajlódhatott? Ilyet még soha életemben nem láttam. 3 alak van a helyszínen, viszont olyan, mintha közeli városrészekkel össze lennének kötve, mert hol pusztítanak, hol építenek valamit. Gary biztosan keményen küzd, hogy a vérjele felülkerekedjen a másik kettőnél. Ez már a bestiák harca. Gary az egyetlen reménységünk. Ha ezt a párbajt elveszíti, akkor semmivel sem fogjuk tudni megállítani a harmadik bestia haragját. Mindent megtettem múltkor, hogy észbe kapjon. Remélem az erőfeszítésem nem volt hiába való. Szörnyen szégyellem magam, hogy Gary bestiáját gyanúsítottam a veszélyesebbiknek, bár nem tudhattam, hogy a másik kettő hogy néz ki. Így már sokkal logikusabb. Én jövök. Felfedem a csapdalapomat! Brave Rubber! Ezzel Gary Monster Rebornját lemásolva visszahívom az én térfelemre Scarred Warrior! Aztán Cursed Bamboo Sword, ezt rászerelem TG Halbert Cannonra! Majd Golden Bamboo Sword, vagyis húzok 2 lapot. Itt van a második Cursed Bamboo Sword, és most az előző effektjével azt visszaveszem a kezembe, hogy a TG Halbert Cannon direkt betámadhasson. Majd aktiválom a Feast of the Bird Level 5-ot, és így visszahívhatom a pályára a TG Star Guardian-t. Készen állsz, Gary? A TG Star Guardian-ömet összehangolom Gary Scarred Warriorjával. Szinkroidézés! Jelenj meg! Shooting Star Dragon TGX! Felfedem a lefordított lapomat, Forbidden Chalice, rászerelem a Red Novára, kap 400 támadópontot, de lenegálja a képességét.
Albert Canyon, támadj direkt be George-ra! Az utolsó 2 lapomat szettelem és végeztem. Utolsó senki házik. A kör végén aktiválom a Balance of Judgment-et. Így húzhatok 4 lapot. Na most megfizettek. Normál idézem a 3. Red Resonátort. A képességével pedig megidézhetem mellé Fire Princess-t. És őket kettejüket összehangolom. Szinkroidézés. Jelenj meg! Emancipator Ryzen, Leonite! Használom Leonite képességét. Felfedem a paklim 5 felső lapját. És hogyha lesz közte Emancipator szörny, akkor azt a kezembe vehetem. Itt is van a kis drága. Kezembe veszem a Researcher-t, aki a saját képességével le is jön a pályára. És most őt összehangolom Leonite-tal. Szinkroidézés. Jelenj meg Lavalva Lex Lord! És most csatafázis. Red Nova Dragon, támad meg Albert Canyon! Állj! Használom Shooting Star képességét! Erre viszont aktiválom az X-Lord képességét. A támadást ugyan negáltad, de a szörnyed elpusztult. És így aktiválhatom a Double or Nothingot! Hogy mi? Red Nova Dragon, támad meg Albert Canyon, és üsd ki Gradiant! Ne! Örülök, hogy megismertelek, Gary. Kérlek, tartsd magad a célodhoz, és hozd vissza Espegót és a szeretteit. Szerencsés egy halandó vagy, fiacskám. Ki beszél? Én vagyok az örökséged megtestesülése. Te vagy az első, aki sikeresen megidézett engem egy párbajban. Még nagyon sok ez az egész így egyszerre. Túl sok minden történt, de ugye nem haltam meg? Jelen pillanatban jobb sorod van a holtak között, Gradián. Ha eljön a te időd, vissza fogsz térni az élők közé. Ezt én fogom biztosítani. Addig is abban a megtiszteltetésben lesz részed, hogy végignézzük a 2 alter egód életútját, amíg azok összefonulnak. Alter egók? Micsoda? Próbálj megnyugodni és figyeld az eseményeket. Később mindent meg fogsz érteni. Espegó, mégis mit művel? Gondolom a másik bestiát akarja megszerezni az ottani alter egótól. Az a semmire kellő féreg. Ellopott engem a családodtól. Most meg ő akar hencegni a kártyaformámmal. Szóval nála vagyunk jelenleg. Sajnos igen. Nem baj. Valószínűleg most meg fog idézni. Viszont az első lehetőségemkor végzek vele. És remélhetőleg a másik örököshöz kerülünk. És az miért jobb nekünk? Hát nem egyértelmű. Akkor már csak várnunk kell, amíg találkozik a harmadik bestia örökösével. És megkezdődhet a harc, amiben te is újra életben leszel. Használhatnám a képességem, hogy megállítsam a másik bestiát. Ne tedd! A célunk, hogy kivégezzük Danielt, nem emlékszel? Hagyd, hogy megidéződjön. Van egy tervem.
És most támadj rá a Shooting Quasarra, és pusztítsd el a játékteret! Okos kölyök! A kvázárral összecsapva hirtelen hatalmas mennyiségű erő tör felszínre, ami egy fizikai robbanást idéz elő. Így Daniel végre hallott. Gary nem halt bele, ugye? Ne becsüld alá kvázár erejét. Ha súlyosan meg is sérül, a vérjele képessége miatt kb. 7-szer gyorsabban épül fel, mint egy átlagos ember. Ne! Garyhez kell kerülnünk! Espego, bár hallanád a gondolataim? Nem baj. Ha megpróbál megidézni minket és sikerül neki, újra átvehetjük az irányítást. Nem! Francba! Akkor most minden azon múlik, hogy Gary megnyeri a párbajt? Bár ennek a párbajnak a végeredménye még így is elég egyértelmű. Ne! Espego! Egyértelmű volt, hogy az örökös le fogja győzni. Sokkal nagyobb hatalma van Garynek, mint azt bárki el tudná képzelni. Csak a felét sem képes alkalmazni. Meddig kell még itt rohadnom? Mikor állhatok már eléjük? Öregem, te aztán semminek nem tudsz örülni. Nincsenek testi igényeid, és a világváltozásra is sem érintenek itt. Erre itt is szízel. Amúgy meg a harc hamarosan kezdetét veszi. A harmadik örökös már forró nyomon jár. Perceken belül újra az élők között leszel. De ez a jelenség mégis minek volt köszönhető? Ez volt a te vérjeled első funkciója. Megnyitottad a kaput, amely az események összefonódásához vezetett. A második funkció a mostani harc során lép érvénybe. Ne feledd, Gratián, ha te buksz el először a 3 örökös közül, akkor nélküled azok ketten jelentősen meggyengülnek. Légy óvatos! Talán egy kissé durva voltam, de nem csípem, ha összefognak ellenem. De amúgy is egy haszontalan alter ego volt, minek sírsz utána? Folytassuk ketten hát, amit elkezdtünk. Hát nem érzed, te barom! A vérjeleink legyengültek! Gratián alkalmazkodott a képességeinkhez, és kiegészítette azokat! Az ő segítségével terveztelek téged kivégezni. Micsoda? Eddig úgy tűnt, hogy magadtól is erős párbajozó vagy. Most meg kiderül, hogy mások támogatása nélkül nem is élsz semmit? Felfedem a Raigeki Breaket és elpusztítom a Quasart! A Quasar ezt negálni fogja. Tudom jól. Viszont chainelem rá X-Lord képességét, és így is elpusztul a sárkány. A Quasar egy másik képességével, hogyha elpusztul, akkor megidézhetem az extra pakliból. Shooting Star Dragont! Szóval, ha elpusztul a bestiád, akkor egy másik sárkányt kapsz a helyére? Hiába tölti a saját támadó pontjait a Red Novád. Nem erősebb a másik két bestiától. Shooting Star, támad meg X-Lordot! Szetelek 2 lapot, és te jössz.
Sejtettem, hogy akarsz te még a Banissal szórakozni. Épp ezért szeteltem. Az Imperial Iron volt! Amíg ez a kártya aktiválva van, senki nem banisolhat kártyákat. Red Nova, üsd le a shooting start! Nem is az a dicsőség, ha mind a hármat használom. Most sem leszek képes legjobb. Jó eséllyel harcos figyelmelés. Csak nem Feszülsz azzal, hogy milyen gyengeszíten áll. Lézer nélkül bármit tudnál kezdeni ellen. Koncentrálj. Ennyi voltál, Geri. A bestiádnak lőttek. Az utolsó szánalmas lapjaiddal pedig nem fogod megoldani a Red Novámat. Fölösleges tovább életben hagyni. Pusztulj, pusztulj, pusztulj! Kitartó féreg. Én jövök. Tudod, George, az idevezető utam során rengeteg kegyetlenül gonosznak tűnő alakkal találkoztam. De végül mindegyiket meg tudtam érteni, mert érthető okok álltak mögöttük. Azonban te, hogy is szólítsalak, Red Nova, csak szimplán rosszindulatú vagy, és bármiféle háttér nélkül pusztítani és ölni akarsz. Nem tudsz te rólam semmit. Már nem is szeretnék. Ezek után bármilyen rögös múlt is álljon mögötted, sosem fogok megbocsájtani. Aktiválom a Reckless Gridet, és húzok 2-t! Hihetetlen. Az utolsó pillanatban is számíthattam rátok. Kijátszom az Instant Fusion-t! Mi? Mégis miféle fúziós szörnyet akarsz megidézni? Lemondok hát 1000 életpontról. Espego, már nem kell sokáig várnod. Kérlek, add kölcsön az erődet. Jelenj meg! Invoked Raijin! Ez meg mi a franc? Lehet, hogy egymagam nem sokra megyek, ahogy mondtad. De amíg vannak igaz barátaim, addig bármiről is legyen szó, sosem leszek egyedül. Super Polymerization! Eldobom az utolsó lapomat a kezemből, de így az Invoked Raijin és a Red Nova Dragont összeolvasztom! Fúziós érzés! Jelenj meg! Invoked Elysium! Túlságosan elvakított a harag és a gyűlölet. De most ideje, hogy végre megvilágosodj. Elysium, a játékban létező leghatalmasabb fényelemű szörny.
az ő csapásának elégnek kell lennie. Invoke the Lycian. Támad meg George-ot, és fejezd be az Inheritor duelt!